Másik járművet nem kellett volna hozni? Nem, ezeket a mondatokat már nem akarom hallani. Jó. Gyertek hozzá, miért nem szállt be hozzá még a... De még nem, ne szálljanak be, majd ha kiértél. Addig csak kövér célpont vagy. Jó, nálam van az idő. Rendítsák, itt vagyok az Ámos fölfele, B-nél. Oké, ugrás. Kiszedett. Nem baj, már kint vagyunk. Már kint vagyunk. Igen. Ez az. Itt vagytok? Kint vagyunk. Foglalták, Jól vigyázz. vagyunk, betámadták. Nem baj, figyeljetek, ne essetek, lőjétek az ellenfél, húzzatok az alszót. Ez a feladat. Megkapják C-t. Kilőttek. Jön a harckocsi Bélára. T-nél tank. C-nél estem. Van előttünk egy. Hoppá, szétkaptak. Járműidő, spawn normális, 2 perc. Nem tudom mennyi. Elég sok szerintem. Addig megyek hívbe. Harckocsit szétkapni. Izébled a harckocsi. Valaki a szerelőzet tudja kapni? Jó, kikaptam. harckocsi. Megvan. Harckocsi esett. B-t húzzuk. Kavics és Annex. Azonnal gyerünk B-re. B-re. Jó, mentünk. 100-as a heli. Delta, sorjad a izét, a B-t. Ki fognak ugrani a helébe, figyeljetek, jönni fognak majd be Még B-re. nincs heli. Figaro meghalt. Ellopták az egyik helinket. Kaliszter előtt ki akkor a gyerek. Gunner, itt vannak az emberek, lőjétek, hallod? Ki Akkor van benne? aki meghal, az jöjjön izével, iglával. Minden helit szedjetek le. Aj. Jövök. Amúgy, Szerelni, hogy lehet szerelni. beszorulni? Jó, C-t és B-t tartjuk. Nem, C-t és csak, B-t tartjuk. csak Norris, ha te velem vagy a labba, miért nem vagy velem? Hasit lelőttem. Kimentem húzni a pontot. Oké. Következőbe jövök. A De nem labba tudok vagy. rád születni. Delta, Jön a két Hadd szórja. Jön a tank a B-től. Kiszed. Figyeljetek, jön ki a két harckocsi. Jövök én is, Kettő engineerrel tank, tudja kettő, kerülteni. Két tank. Persze, ott mindenki, aki velem van az engineerrel, azt Jó. azt javítani. Oké. C-t elvitt. Lőjed az embereket, nincsenek rajtam spotolva, úgyhogy lőni kívül, kell. minden gyalogos menjen a C-re és lőjétek ki a harckocsikat. Vettem. Kerüljünk. Ketten vannak. Frankon. Pasz, ahogy leszülettem, kilőtt. Jobb oldalt. Bújjál egy kicsit, tudja fületni rád. Jó, dizabled a tank. Bizarrad a másik is. Nagyon szép. Nem hal. Jó, megvan a Dehogy is tank. nem szép. Ott a kísérő, azt lőj el golyószóróval, ne szaladj. Szép, nagyon szép. Az igen, az nem. B-t Nagyon húzzál. meg van szórva. Tank, tegyük szét. Szép volt. Jó, megvan a tank. Egy gyalogos. Igen, látom. Jó ez az állapot. Bent vannak a izénél. Hátulról lesznek szerintem. Hátulról, Vagy ez. Befutod a konténerbe, balról vigyázz. Igen. Jött egy autó. Hozok Stingert el, igen. Hol vannak? Figyelj. Hogy nem a telakadtunk erre a szára. Egy autó van itt Ez mellettünk. nem létezik. Meghalt. Vigyázz, az Még egy van, ment még oda egy van jobbra. az Meghalt autónál. az Nem létezik. B-t támadják. T-nél vagyunk, de nem tudom, Előtt hogy valaki. Van még egy. Üres a helink. Benn a Igen. hangárba, benn van a hangárba. Kaptak C-nél, ott Megyek lent érte. már. Mögötted. Gyere, Hangárba egy ide, maradt, gyere, megveszem az Rózó. egyet. Stinger van Vigyázz nálam, mögötted menjünk is. a heli fölé. Kavics Oké, megyek hozzád. C-t húzzuk. Megszedtem nagyon épp. Behúztuk az alatt, mindegyik alapban, hova menjünk? Vannak B-nél még. Páncélos a C-nél. C-re gyertek. Ja nem, harckocsizoktok? Akkor Igen, tartsátok. igen, Ugranak igen, fel igen. Nem, ne fentről. gyertek előrébb. Álljatok be egy helyre és azt tartsátok. Húzzák az alatt. Följöhettek a sín Igen, végig. igen, igen. Beugrott. Miska, sín végig följöhettek, Igen. de annál följebb ne. Van egy üres. Megvan a heli. Szép. Szép Nagyon volt. szép. Ez az, fiúk, nagyon jó, Delta. nagyon jó, amit csinálunk, csak T-t hagyjuk. Delta, öld meg magad, menjél a heliért. Van heli?
öld meg magad. Itt egy Öld meg tank. magad, menj Szedjük csak eléje. szét. Meg vagyunk. Miska, jött egy jeep. Mögöttünk sok gyalogos. A felé. Jó, gyalogosok nyomják a C-t. Nyomják a C-t a gyalogosok. Tizalod a tank. Beakadtam, Állnál ide várjál, konténerek. Megyek a konténerek között. Jó, meghalt a tank, nincs. Tegyék Helyes. ki az egyik. Állek is. Amazon. Szerej, Szállnak javítani. Ez az. Delta, Ja, menjél a hátba C lépek. fölé, a dombok mögé. Delta, Daru, te Lesz ott tegyék egy ki. autó, azt sorozd meg. Estünk alnal. Alan esett alnal. Jó, És húzzák. Bélára gyorsan szülessetek le, vagy én rám. Én Matrac elbújok. még van. Én rám is lehet születni. Húzom Valaki szét. jöjjön, mert segítsen húzzák a szerelni B-t. ezt a szart. Széthúzzuk. Megvan. Itt Matrac vagyok, vagy. C mögött. Stabil. Vigyázz, lejön, Van sinekről itt valami egy lejönnek. gyalogos. Az a baj, hogy nincs velünk még egy... az... Mind a kettőt leszettem el. Sushi, gyere vissza az B-t, szórd meg a zászlót. A zászlónál vannak. Indulok. Meg lesz a C. Igen, Van itt valaki. látom. Megyek Van B-ra. valaki, már nem csipog. Jó, lekaptam. Bélánál, a izénél, a Jön a tank. konténerháznál vannak. Igen, Eddig van. jönnek. C kész. Laszti, Egy hogy bent, álltok egy a jobbra, egy izével? balra. Megyünk az A felé a lábbal. Akkor Valaki jó, kiesett. és utána Tank jön a izére. C-re. egyből menjél a izére, a Bélára. Ára jönnek konténerek. Harckocsizók a Bélára. C-t húzzák. Áthúzzak, Át is vigyázzatok. húzzák. Kilőttek. Tank most jön a base-ről. Kilőttem, Megy megvan. C-re. Még egy Állnál a harckocsi. konténerbe, Figyelj, KDM-en fel, ahol Kettő mindig jött, bebújnak. vigyázz. Szép. B-t fecával húzzuk. Harckocsi a C-nél. Forró már én Francba is, kinyílt. Felivel. Igen, látom. Itt van, lőj el, azt a golyószóróval. Harckocsi a Megszerel minket, C-nél hallod? izéből. Asszus. Ki akartam Jó, szállni, nem megvan. tudtam lejönni. Nem tudtam lejönni át Vannak közé. Helyes, jó. cél még mindig. Menjetek segíteni a Yes, izére, a Bélára. Szórnak Ott a vagyok B-tól, én. szórnak C-re. Nevesi Jó, flashbang, kiszáll, van szerelek. velem szembe. Egy megvan B-nél. Oldalról szerelj mindig engem, hogyha szerelsz. Oké. A B megvan. Heli fent. Kilőtt belőle. C felé futnak. A jobb oldalt legyetek szívesek, meg a kilőtt. karon. Heli magasan. Bocsi Karon, C-re. Cél a a C-re. jobb oldalt. Figyelj, fölöttetek, ott van egy. Urak, C-re elsődleges mennek áron. szempont A és B. Igen, megyek a labbal arra. Ne gyertek el be. Úgy, hogy Ah. B-ről támadjátok le ott. Úgy, Lőm a ahogy- helit. De a B-nél még vidéknél van vannak, egy talán. B-nél még vannak. Húzzuk az alt vissza, eddig jön. Jó, nincs És heli. megvan a heli, Az, szép igen. volt, itt van felettünk. Gyalogosok fölöttünk. Jó, Várjál, kiszállok szerelni. gyerünk B-ről arra. Menjetek. C-ről kacsingatnak Delta. C-fele. Helikopterrel mi van? Most haltam meg, kilőtt a tank. Hogy De te csak a helikoptert hozzad, ha egy mód van rá. nem csak. Visszahúztam az alt tovább, parancs. A izétől menjél fel Itt jön a tank, sinek. itt a Laválj tank. meg! sinek végére, és onnan lőjed a C-ről jövőket. a Hosszában tank. sineknél. Szaj ki, parancs, javítsad. Ott vannak a vagonok mögött. Jó. Elvitték a helyét. Egy megvan. Szüles rád. Előttek. Nagyon szép, beülhet, Ázta. mehetünk tovább. Ott a jeep. Itt vannak A fölött. Jönnek ára, felett vannak a Valaki sineken. nekünk jött a... Dizéből. Jó, A fölött vannak a sinek, akkor ti lőjetek az sinek vonalába, Sushi. Áthúzzák. Ugranak le innen, sinekkel áll. Egy halott. Szép volt. Megyünk vissza arra. A közvetlenül mellék mögött vannak. Ben van egy Milyen ember a jobbra izé. Egy Belga még van, konténerán. Bélán, Sushi, menjetek vissza Bélára, nézzetek vissza, mert onnan lőttek le. Hol lett ez a... Tettem. Jazd meg. Nyugi, visszajött, varjuk a... Oké, megvan egy. Igen, Jól, húzzák, senki ne Látom, idegeskedjen, jól állunk. Senki ne Megyünk, idegeskedjen. megyünk Bélorra jönnek érek, segíteni. Mögöttünk, figyelj. Hogy ez A csak lap jött Bélorra segíteni. Oké, Szembe van oké. Az velünk, szembe elet, van tank, velünk. tank, Itt vannak, öbölbe vannak. Miska, bal oldalt a öbölbe. bén, a folyóban. Ben Bent a vannak folyó izé, fele. Igen, ott vannak bent. Megyek, megpróbálom őket megkerülni innen. Tank. Jó, gyerekek, Hát, itt Az élem. a helikopter védje az alt. RPG. Beugrom szét ki. Tiszta. Oké.
Úgy, így jó. Így maradjunk. Maradj mi szakaszunk vége a izét, a B-t. Rendben. Jönnek a izé a Belőtték. melvédnél. Alit. Felülről fognak jönni, felülről, már Jó. RPG-znek. Fent a sineknél, fent a Egyet sineknél. Előttek a kiszedtem, sinek másik között. ott van Nagyon jó, balra. nagyon jó. Bére jön A egy tank tank. fönt. Tankot landol valaki lőjük a szerintem. tankot, urak. Még, igen. Nem Figyelj, elmondtál. Most balra utána megy a jönnek, tank, jönnek Figyelj, megy az figyelj, alfelé. két gyalogos is jön. Heli. Varrom a tankot, szerelj, ha tudsz Oké. a falat szereld. Jó lesz így. Alnál egy tank. Figyeljetek, Vissza. jön át két Izé gyalogos. volt a tank. Két Jobbról gyalogos. heli a raktár felől, vigyázz. A Torni B-nél akar. az udvar környékén van bent egy. Javítják a Itt van, tankot, itt van, nyugaton itt van, is Szerelem bele. szét, szerelem Nagyon szét. szép. Ja, jön a heli. Szállj, nem baj, Heli a elmegyünk meg B hidalal, fölött. nyugi. Fönt Én vannak a leszettek. Itt tetőn. van a tank felett, Tetőn itt van a tank vannak, felett. vigyázz. B tetőn vannak. Elloptam a tankot. X-bow. Nagyon jó, tartsd meg a tankot, az nagyon jó. Azon vagyok. Jobbra, vigyázz, jobbra. Valaki szereljen Jobbra, még. Ó, igen. Beszállok, ne vigyék el. javítsd a Jó, tankot. szép, esett a tank, beülhet. Javítom. Te mit csinálsz? A heliben úgy tudom, hogy én vagyok. Gyerekek a B-t el fogják húzni. Megyünk vissza Finn a B-re, szétlőttük a tankot, tanktalálszok. És a izének a tetején van majd egy mazsom. Jó, elloptam a széket. Azt szétlőttem. Most mi van még Vére, abba a vére helikopter, vagy nem tudok BB. rászületni? Ez az, gyerünk rászület, menj a A B B fölé, felé, a B sushi. fölé, a B fölé. B Gyere, felé, menjünk és a B. tetőre ugorjunk ki. Tetőre ugorjunk ki. Tető, Ott A kell. felett. felett. A felett a sineken. Vigyázz, ablakot kilőtték. Gyerünk a B-t, be kell húzni. Gyerünk mindenki a B-re, húzzuk be. Ez az, két tank. Loptunk egy A tankot. lap is itt van, be kell húzni. Vigyázz fentről. Mögöttünk. Figyelj, Gunner, figyelj, nem hallok meg, én mindig mozgok, úgy figyelj. Jó, a hangárba halott Figyelek én Bent csak. abba a plate Figyelmeztetelek. bosszalba. Azaz, Hangárba Nagyon szép, jön vissza a B, nyugi. Itt van egy ez fautó az, beget. ez az. Esett, ez az. Jó, tető tiszta, udvar Ott tiszta. vannak házba. Menjetek vissza arra. Szóljál, én Ánál megszólok. figyelj. Látok, a heli videóleletem, de viszont Menjetek vissza javítják. arra. Megyünk vissza arra, vettem megyünk. A helikopter Át, minek? húzzák. Valaki lője ki Az, a a helit. sárga helikopterünk konténernél. azért üres, A mert sárga Battula konténernél megszereljük van a egy tankot. A kites. tank van szembe. Helikopter az Szereld a izét lőtt B falat, szereld a fölött. falat. Itt vannak bent a... Jó, szép. Enemy helikopter Vigyázz, a B kis... fölött. Igen. Esni Figyeljetek. fogunk alna, nem segít az infranti. Meg vagy én? Menjetek az arra, Aha. menjetek az Aha, arra. oké. Jó, elindultunk. Megnézem ezt az infest. Megvan, kiszedni a helit. Erről még 15 én ki fogod ticket. bírni. Billboardot kihozza? Meghalt a bén. Gyerekek, 15 ticket, csak Nagyon szép, esett a fragoljatok. tank, nagyon szép, nyugi. Csak fragoljatok. Jó, szereg, basszus Szerej, kijöttek. Várjál. Megöltek, Ánál gyorsan még énenek vannak. vissza. Én Ez tudod az. javítani, mert nem tudom javítani. Na mindegy, mert. Inkább Jó lesz, 6 belehaltam. ticket urat, győzünk. Jó. Szép volt. Nyugi, Akkor csak frag. Bére amúgy jönnek ketten. Hújjatok el, csak frag kell, semmi más. Vin, mikor csinálja? Gyönyörű volt, Mostan? szép volt. Most is. Amikor lesz a táblázat, akkor Ja, az csináljuk. eredményről. Az Táblázat. a pontokkal egy... Most csináljuk, Igen, most. Most meg a legvégén is